Legendás harcsás vizeken. Gyere velünk harcsázni a Tiszára. Készítették Döme Gábor, ifjabb és idősebb Takács Péter. Producer Döme Gábor. ...2026 márciusában úgy váltam el a mellettem álló Takács Péter operatőr kollégámtól egy közös, sikeres, koratavaszi tiszai harcsahorgászat után, hogy folytatása következik. Alig vártam, hogy újra együtt lehessünk, alig vártam, hogy újra itt a Tiszaparton állhassak, és 2026. június végén végre újra együtt horgászhatunk. De nem csak ketten fogunk együtt horgászni, hanem már is lesz egy meglepetés. Lesznek vendégeink, akikkel közösen szállunk csónakba. Bizonyára sokan emlékeznek rá, akik megnézték ezt a koratavaszi tiszai harcsahorgászatról szóló filmünket. Ott elhangzott egy felhívás, hogy gyertek és próbáljátok ki, legyetek részesei ennek a fajta harcsahorgászatnak, hiszen könnyen mondják sokan azt, hogy persze a modern technikai eszközök segítségével könnyű ezeket a hatalmas tiszai harcsákat megfogni. Mindazok, akik próbálták, tudják nagyon jól, hogy nem egyszerű, és majdnem 350-en kommenteltek, és közülük választottuk ki Zsákai Pétert, aki a mai nap folyamán együtt fog velünk horgászni. Nagy szeretettel köszöntelek, Péter. Szervusz, Gábor. És Roland. Szia, Péter. Szervusz. Szia, Roli. Ő a kisfia. Együtt szállunk csónakba, együtt próbálunk meg harcsákat fogni, megmutatjuk nektek, hogyan horgászunk, és bízunk benne, hogy közösen fogunk egy hatalmas tiszai harcsát, de hogyha egy kicsi lesz, annak is szerintem örülni fogunk. Nagyon szépen köszönöm. Örülök, hogy itt vagytok. Vágjunk bele, és akkor kergessük a halakat. Nagyon meleg lesz a mai nap folyamán is, úgyhogy korán kezdünk. Bízunk benne, hogy a legnagyobb rekkenő hőséget elkerülve azelőtt már tudunk valamit fogni. Szuper lenne. Vágjunk is bele. Így. Itt a kezelet, itt dugd át. Úgy. Fordul körbe szépen. Ide, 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 ide. Úgy, ezen még húzok egy kicsit. Nem szorít? Nem. Szuper, ez egész nap rajtad lesz, oké? Oké. Jó, lökheted el, Gábor. Itt van a végszerelék, amit használni fogunk, és megmutatom neked, Péter, hogy hogyan csarizom ezt fel. Kérlek, fogd meg az ólomot, így nem húzza bele az ólom a horgot a kezembe. A csali kezdésnek giliszta lesz, kanadai giliszta, egy ilyen szép, vaskos, húsos giliszta, mára van a dobozban. Látod, ez ilyen nagy duci giliszta, és akkor, ahogy Péter barátomtól tanultam, minimum 3-at tűzünk a 3 ágú horog minden ágára elsőként. 1,
2, 3, jöhet a következő ága. 3 ágú horgok fölcslizva, jöhet az egyágú horog, és mint látod, ilyen merev fluorokarbon zsinórra van az egész kötve, azért, hogy ne tudjon összegubancolódni, miközben mozognak a giliszták, vagy a nadály, azt is használnak időnként csalinak. Amikor feltekeredik, akkor ne tegye használhatatlanná az előkét, illetve az akadás tökéletes legyen. Az alsó horogra még többet teszünk. Ez már azért mutatós, nem? Na, még egyet itt a másik dobozból. Sokakban felmerülhet a kérdés, hogy nagyméretű halakra horgászunk, és ezek effektíve kicsinek tűnő horgok. Hogy jól akad? Érdekes módon ezek akadnak igazán jól. Tehát így néz ki a végszelékünk, egy nagy 500 g-os ólom fogja a megfelelő mélységbe lejuttatni a csalit. Alatta ezen a merev fluorokarbon előkén 2 darab horog, egy 3 ágú, alatta egy 1 ágú, teletűzve gilisztával. Hát Péter, meghoztátok a szerencsét. Ez hihetetlen. Az első potenciális hal, amit megláttunk, amely kapásra bírható volt, sikerült rávenni, hogy megfogja. Péter, nagyon nagy hal, de bízom benned. Tudom, hogy te jobban izgulsz, mint én. Igen. Fogd meg, próbáld meg fárasztani, támaszd be. És ha bírod, akkor tekerd. Akkor tekerd le, egész vízig. Tekerd le vízig, tekerd le vízig. Tekerd le a vízig a botot, engedd lefele a botot. Úgy, és emel rá. Mögé gyövök. Tartsd egy kicsit kötre a botot. Vigyázz, hogy ne menjen be a csónak alá. Jeladóra kell vigyázni, a csónak alá. Éppen. Mit érzel? Van erője. Teker. Jó? Jó? Elég. Már itt a hal. Mindenit. Ez 200 cm felett van. Oké. Mielőtt megpróbáljuk megérinteni a halnak a fejét, vagy az állkapcsát, mielőtt megpróbáljuk behúzni, mindenképpen meg kell ütögetni a fejét. Látod, hogyha már nem mozdul, akkor meg lehet fogni így módon az állkapcsát, biztonságosan meg lehet ragadni, de nem emeljük be a csónakba, rendkívül fontos a halvédelem, nem fogjuk átemelni a csónak peremén, nem törjük össze a bordáit, a belső szerveit, átfűzünk a kopótyúfedő lemeze alatt egy pányvát, és így fogjuk majd a partra vinni, hogy lefotózzuk és elengedjük, de addig is tartsuk a vízben. Nekem ott a legnehezebb része. 50 kilót tartok legalább itt. Emlékeztek, mit mondtam, amikor idefelé jöttünk? Mi az álmom? Hogy közösen tartsunk meg egy hatalmas nagy tiszai harcsát. De ezt magam sem gondoltam, hogy ez ilyen gyorsan teljesül. És már a
Az első potenciális ügyfél, most nem találok jobb szót, már is ebben partner volt, és ez a nagyon nehéz. És ez a hatalmas, gyönyörű tiszai harcsa megtisztelt minket. Péter nap alkalmából. Isten éltessen, Péter, téged. Nagyon szépen És köszönjük. Isten éltesse a kamera túloldalán lévő Takács Péter barátomat, operatőr kollégánkat, aki hol a kamera innenső oldalán, hol a kamera túloldalán is mindenhol helytáll. Isten éltessen, Péter. Istenem, de boldog vagyok, hogy ezt ilyen megmutathattuk nektek. Azért hozzá kell azt tenni, hogy ez nem mindig ilyen könnyű. Az sem titok, hogy nekem ez az eddigi legnagyobb tiszai harcsám, Gratulálok. amit így veletek közösen sikerült megfogni. 213 cm a hossza, az előbb közösen megmértük. Így tudjuk, hogy mennyi ennek a teljes, Gyönyörű precíz, hal. pontos hossza. Látod, nagyon fontos, hogy vízbe tartsuk, vigyázzunk a halra, csak akkor emeljük ki, amikor meg akarjuk mutatni neked. Közösen fogtuk, közösen is engedjük vissza ezt a csodálatos tiszai óriást. Viszlát. Köszönjük az élményt. Nagyon szépen köszönjük az élményt, Gábor. Nagyon örülök, hogy itt vagytok. Nagyon örülök annak, hogy ilyen jól kezdődik ez a közös horgászat. De mit mondtál az előbb? Fogjunk egy még nagyobbat? Így van, Hát próbáljuk meg. próbáljuk meg. Ígérni nem tudunk ígérni semmit, de azt, hogy megpróbáljuk, az nem kérdés. Gyerünk. Nem horgáztál még multiplikátoros volsóval soha, ugye? Eddig még soha. Röviden elmagyarázom ennek a működési elvét vagy lényegét. Ugye itt nincs felkapókar, úgy tudod a zsinort szabaddá tenni és leengedni, hogyha ezt a gombot, ami itt van, megnyomod. Ezt most megnyomom, akkor egyből elkezd a zsinór leszaladni az orsó dobjáról. Hogyha ezt most nem fogtam volna le, akkor akár túl is pöröghetett volna, és egy nagy gubanc képződhetett volna, mint látod, a másik oldalt megfogtam. Az a kérés, amikor engeded le a zsinort, akkor a hüvelykujjaddal fékezd. Engedd. Az a jó sebesség, amikor nem gubancolódik össze a zsinórod. Oké, fogd le. Tegyük fel, most elérte a végszelék a megfelelő mélységet. Akkor az a kérésem, hogy vásd vissza, és így van, a hajtókar megtekerésével tulajdonképpen az orsó működőképes. Mi a féket nagyon keményre szorítjuk, ezzel lehet a fékerőt szabályozni, és ezt csak az igazán nagy harcsák tudják meghúzni. Tudom, hogy elsőként nem áll kézre, főleg azoknak, akik még soha nem horgáztak ilyennel, de csak szokás kérdése. Na akkor próbáljuk ki, tekerd föl teljesen létszeres a végszereléket. Ügyelj arra, hogy ne tekerd be a gyűrűjébe az olmot. Mehet még. Péter, akkor próbáljuk ki. Hüvelykujjat tövébe lenyomod, és a hüvelykujjat hegyével pedig próbálod fékezni a zsinort. Még elengedheted. Tökéletes. Amikor nem rángat, de folyamatosan megy a zsinór, anélkül, hogy összegubancolódott volna, akkor tökéletes. Jó? Tekerd feljebb, légy szíves egy kicsit. De most a mederfenéken vagy. Jó? Minden jó volt. Keressünk egy halat. Péter, mióta horgászol, vagy hogyan lettél horgász? 2 éve kisfiam által ő vitt bele. Egy nagyon vicces történet, óvodás társa járt apukájával horgászni esténként a melyik tóra? Naplástóra. És a kis óvodás srác azt mondta a társainak, hogy ő akkora halakat szokott fogni, hogy ő szörfözik a halakkal, és Rollinak ez akkora kedvet csinált, hogy azt mondta, hogy apa, mi is kezdjünk el horgászni. És valahogy ez olyan érzés volt, azóta is gondolkodom ezen, hogy miért csak most szólsz? Miért vártunk eddig? És valahogy engem még talán jobban beszippantott ez a horgászvilág. Tehát jól értem, a családban senki nem horgászott. Nem. A fiad kitalálta, hogy horgászni akar, és te rendes apuka létedre úgy voltál, hogy támogatod,
és közösen kezdtetek el együtt horgászni. Így van. Mind a ketten levizsgáztatok, van horgászengedélyetek. Igen, még a vizsgázás is nagyon érdekes dolog volt, hogy először Rolinak volt csak ugye engedélye, elkezdtünk horgászni, és akkor mondta, hogy apa, te is csináld meg a vizsgát. Jó, meg fogom majd csinálni. És akkor addig nyüstölt, hogy esténként nézegettük a horgászjegy.hu-n a vizsgakérdéseket, és mondtam Rolinak, hogy jó, akkor kezdjünk el tanulni, ne csak úgy össze-vissza tippelgessünk, hanem akkor tanuljuk meg ezeket. És akkor egyesével néztük a kérdéseket, megkerestük a tananyagba a választ. De már biztos veszem, hogy ezt is élvezted egyébként, tehát már ez is egy ilyen várakozással teli időszak volt. A kisfiad hány éves? 8 vagyok. 8 éves. Rolika, te pedig? 47. Na, ez is a legjobb példa arra egyébként, hogy a horgászatot nem lehet elég korán vagy elég későn elkezdeni, tehát ez kortalan, a te példád is mutatja ezt. És mi tetszik a legjobban? Mik a legnagyobb élmények, amit begyűjtöttetek ezen időszak alatt? Az együtt töltött idő, nem csak Rolival szoktunk együtt horgászni, hanem nagypapával is, ez közös családi program szokott lenni, hogy elmegyünk közösen pecázni, szép halakat fogunk, örülünk neki, de ha csak a vízparton együtt tudjuk tölteni az időt, annak is nagyon örülünk. Hogyan bukkantatok ránk? Hogyan találtátok meg a Haldorádót? Ez is egy jó kérdés. Mikor belecsöppentünk a horgászvilágba, az első, ha visszagondolok, a legelső találkozásunk az volt, hogy a spicbotos szereléket hogy kell elkészíteni. Egy régi Bank Bálint videó alapján tanultuk meg ezeket a dolgokat, és akkor a következő nagy lépés számunkra az volt, hogy elkezdtük nézni Sipos Gábor metódsuliát, és abból tanultuk meg az alapokat, ami ahhoz kellett nekünk, hogy el tudjunk kezdeni horgászni. Úgyhogy ezúton is nagyon szépen köszönöm, Gábor, ezt már többször elmondtam személyesen is, de nem győzöm hangsúlyozni, hogy nagyon szépen köszönöm, hogy élményhez juttatsz bennünket. De ugyanakkor mi egy harcsás film alatt találkoztunk képletesen, ugye ott kommenteltél, illetve hát kommenteltél több egyéb filmünk alatt is, amit ezúton is köszönünk mi is neked, ha már így szemtől szembe beszélhetünk erről a dologról is, hiszen mindig nagy bátorítást, nagy örömet és magabiztosságot ad az, hogy ennyire elismered a munkánkat kisfiaddal együtt. Szóval gondolom akkor jött az, hogy ahogy Rolika mondta, hogy szeretne olyan halakkal megküzdeni, amelyek víz éltetik. Tehát akkor ez a következő lépés, hogy harcsázást is szeretnétek kipróbálni. Hát most eljött ennek a napja. Igen, illetve mindig csodálattal nézem az összes filmeteket, amire csak van időm. Elképesztő látvány, nagyon jó kikapcsolódás így a munkanapok után egy olyan világba csöppenni, ami kikapcsol, egyszerűen kikapcsol. Gábor, Péter, örülök, hogy eljöttetek. Gábor, mi még horgászunk tovább. Illetve Roli, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Bízom benne, hogy élveztétek ezt a pecát. Amit viszont el szeretnék mondani, hogy van a hajómon, nevezhetjük dicsőségfalnak is, de azokat a fogásokat írom fel a hajómra, amelyek átlépték a 2 métert. A 221 és a 204 centi az 2025-ös számok, és 2026-tól szépen sorba követik egymást a 2026-os év kimagasló harcsafogás eredményei, és itt van nektek egy hely, ahova fel fog kerülni a 213 cm, ami mindkettőtök nevéhez fűződik, hiszen ez az új egyéni tiszai harcsa rekordotok, ugyanis Gábor és Péter együtt fogtátok ezt meg. Én mindig azt mondom, hogy aki a csónakban van, az a hal közös. Tehát ugyanúgy a Roli, ugyanúgy a tiéd, ugyanúgy az enyém, hiszen mindannyiunk kellett ahhoz, hogy ezt a halat megfogjuk, és visszaengedjük éltető elémébe. Úgyhogy itt van a számsor, és mindjárt felrakom a 213-as számot a hajómra. Úgyhogy emlékezni fogtok rá, bármikor látjátok filmbe később ezt a hajót, ez a sor a tietek. Nagyon örülök annak, hogy együtt horgászhattunk, nagyon örülök annak, hogy megismerhettelek téged és kisfiadat. Van egy olyan érzésem, hogy nem ez az első és egyben utolsó közös horgászatunk. Mit gondolsz te erről? Én nagyon örülnék, hogyha még további élményekbe lehetne együtt részünk. Nagyon élveztük ezt a mai napot, és köszönöm szépen a lehetőséget. Örülök még egyszer, hogy itt voltatok. Örülök, Rolika, hogy eljöttetek édesapáddal közösen. Természetesen egy kis ajándékkal is készültem nektek. Rolika, melyik sapkát választott te? A kéket? Akkor apái ez. Nagyon szépen köszönjük. És bizonyára emlékeztek rá, hogy a már többször emlegetett tavaszi Takács Péter kollégámmal közösen forgatott harcsás filmben
nem csak azt a lehetőséget ajánlottam fel, hogy horgásszunk közösen együtt, hanem azt is, hogy a filmben látott, illetve hamarosan forgalomba kerülő horgászeszközök közül, amelyek ugye a harcsa horgászathoz, illetve a pergető horgászathoz lettek kifejlesztve, melyeket próbálnátok ki szívesen. Nos, itt van Péter által választott Live Target Vertical nevű horgászbotunk mintapéldánya. Hát most Takács Péter kollégámhoz fordulok, hogy szerintem lassan ebbe is egy tonna hal a tesztek során belekerült, és még mindig egyben van. Ezt szeretném neked átadni, fogadd sok szeretettel. Nagyon szépen köszönjük. Ez egy gyerekje, és Igen. hogy tudd, ebből nincs több. Lenyűgözött az egész nap. Professzionalitása, az, hogy mennyire kitartóak vagytok, mennyire odafigyeltek minden apró részletre, egyszerre mennyi mindennel kell foglalkozni, és közben vendégül láttok bennünket, beszélgettek velünk. A halat sem felejtitek el, úgy bántok vele, hogy mint a hímes tojással, nem tudom, mit tudnék mondani még a mai napra. Nagyon élveztük, és egy életre szóló élmény, hogy veletek tölthettük ezt a napot. Köszönjük, hogy itt voltatok. Mi köszönjük. Tokaj, Rakamaz! Let's go! Let's go! Let's go! 4:20 villan indul a nap, Blaze rajzolja elénk az utat. Roli mögöttem jó a vibe, ma a Tisza diktálja a style-t. 6-ra a hídnál pontos a track, mosoly az arcon integetnek. UV felső Haldorado style, ők lesznek, már indul a vibe. Lumix forog, DJI kódol, fél szóból érti ki mit gondol. Nem kell sok szó, minden a helyén, profi csapat első perctől láttam én. Mentő mellén szonár rajzol, csónakring, minden klappol, minden apró jel beszél. A méma új történetet mesél. Na így szoktuk csinálni, groove-ra húz a nagy harcsa is. Szisza flow együtt él, ettől szép ez az egész. Ez az egész. Ez az egész. Kamion húzza, pont olyan érzés, kapás után minden felpörög. Gábor tartja, aztán átadja. Most te jössz! Indul a csata. Nyugodt hangon jön az instrukció, a bot végzi a nehezebb melód. Parton fotó, gyors release, annak kiárat, teljes peace. Vízbe vissza, ennyi volt, respekt nélkül nincs rekord. 30-40-50 próbálkozás, szonár mögött rengeteg tudás. Nem csak szerencse, nem csak mázli, minden részlet igenis számít. Roli kezében a kormánykerék, Péter figyelj, kicsit balra még. Kamera forog minden felől, minden pillanat filmre kerül. A bot pihen, de Gábor nem áll, minden percben munkát talál. Péter közben 100 felé lát, hajó, kamera, szonárvilág. Nem kellett semmit játszani, önmagukat tudták adni. Ettől lett ez több egy napnál, több egy közös horgászatnál. Na így szoktuk csinálni, funky groove-ra lehet bólogatni. Szaxofon száll a víz felett, ez a groove még visszatér. Petya, ízlelgessük ezt a számsort. Jól értettem? A 226 cm-től indul a 2026-os év, ugye ezt mondtad? Sipos Gábor hala. Ez volt Sipos Gábor hala, és onnantól kezdve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A mai napi halunk volt a 9. 200 cm feletti hal, úgyhogy az előző évben fogtál 2 darab 200 cm feletti halat. És ezek között van egy nagyon durva szám, 265 cm. Én nem is hallottam még arról, hogy kiszám fogtak volna ekkora harcsát. Biztos, hogy fogtak, de hogy ebben az évben hallottál te ekkoráról? Nem hallottam, sőt, még egyáltalán nem is hallottam, hogy valaki fogott volna ennél nagyobbat itt a környéken. Ez nem azt jelenti, hogy nem történt meg, de az információ hozzám nem jutott el. Sőt, mi sem bizonyítja jobban azt, hogy ez egy nagyon különleges halfogás volt, ez a 265 cm, mint az, hogy azt hiszem 3 órával később, mint ahogy megfogtuk, jött egy csónakos horgász, aki gratulált a fogáshoz. Úgyhogy nem posztoltuk ki sehova, egyetlen egy társaság tudta, hogy ez a hal elejtése majd visszaengedésre került, tehát visszakerült a Tiszába.
Természetesen ő elmondta a barátjának, és ez eljutott ez a hír, egy víz gyorsan viszi a hangot, szoktam mondani, eljutott ez a horgászhoz, aki odajött hozzám a Tiszán, és aznap gratulált már ez a gyönyörű fogásomhoz. Péter, a nagyobbik fiammal jöttünk ki horgászni, azért, mert azt kérte, hogy esetleg vele is, ha tudok, mert nagyon ritkán ér rá sajnos, szabadítsunk már fel egy hétvégét, és menjünk ki együtt, hát ha sikerül fogni valami szép halat. Ugyanis a lista legfelső eleme az Szabolcs fiamé. Ő nyitotta ezt a sort, 221 centis hallal, aminek a fogásának a körülményei, sztoria megtalálható a YouTube csatornánkon. Úgyhogy Péterrel nekivágtunk, és nem gondoltam volna azt, hogy mindössze 7:30-kor, ha jól emlékszem, olyan elementáris erejű kapásra kellett a fiamnak bevágni, hogy első pillanatban azt hittem, hogy kitépi a kezéből a vadonatúj tesztbotunkat, de szerencsére meg tudta fogni, és az első pár másodperc alatt kontroll alá tudta helyezni a fárasztást, és egy nagyon komoly harc kezdődött. Tudtuk, hogy nagy hal lesz az ellenfél, hiszen az élőképes jeladón ez látszik, hogy nagy az ellenfél, de az, hogy ez végül egy ekkora kapitális monstrum lesz, azt azért csak reméltük, hogy a legjobb, legszebb álmainkban derengett fel. Tekerj rá, húzzad. Ha elfáradt, szóljál, inkább cserélünk, jó? Nagyon-nagyon nagy hal van a horgon. Biztonságban van. Péter fiam megkért, hogy ha jöjjön már elő is horgászni. Ugyanis eddig egy 8 kilós hal volt a rekordja. Ma lehet, hogy megdől. Ez az. Eddig emel csak, és tekerj utána gyorsan ilyenkor. Célszerűbb a jobb kezeddel felülfogni, a bal kézzel megtekerni. Nagyon nagy hal van a horgon. Ne fogd hozzá a zsinort. Teker, eddig húzod. Egyelőre az arra megy, amerre ő akar. Kapása milyen volt? Lebombázta? Rohadt erős volt. Amit mondtam, célszerű úgy fárasztani, hogy jobb kéz elől, megmarkolod az első markolatot, ballal tartod az orsót, és az alkarral stabilizálod. Nem ászok innen, mert nem érzek biztonságban magamat itt fent. Azt hittem, elfáradt. Szóljál, hogyha kipihented magad is, visszaadom. Szerintem lassan vagyok még egy körre. Igen? Aha. Akkor készülj fel. Ne engedd. Ilyenkor már hozzáfoghatod a zsinort finoman. Ne engedd, hogy lemenjen. Minél gyorsabban tekerj ilyenkor utána. Amit tudsz, meg tudsz nyerni ilyenkor. Ne emeld annyira magasra, tudod ilyenkor. Majdnem vízig, és vízszintes fölé egy picivel. Sokan ott hibáznak, hogy égbe emelik a botot. Készülj, mert ez még Sanyi visszamegy. Orrmotorra figyelni, tudod, ez az. Tartsd ki a zsinort ilyenkor, tartsd ki. Ha fáradt, szóljál. Jobb kéz magasan, vallal teker. Ne emeld magasra, nyomd a spiccet, hogy a vízhez, mert háttör a hajó alatt legyen idő lenyomni. Ha nagyon át akar rongyolni keresztbe, akkor teljesen lenyomod, akár orsóig a botot. Zoát kollégám is barátom nagyon boldog lesz, ha meglátja, hogy melyik szerelékkel fogtuk. Ennyi, teker lejjebb. Itt a buborék, jön már, hatalmas egy buborék. Egyenlít ki a hal, hogy jön egyre magasra a vízrétegbe. Ez az. Tartsad ilyenkor. Nyugodtan. Tessék? Bízok benne lassan fejjel. Már nem tudom megmondani, milyen van. Nagyon azt érzem, hogy a sónak rekord lesz. Figyeld! Teker, ilyenkor nem emeld égbe a botot, mert ilyenkor szokott szétrobbanni a bot.
Motort felbillentem, hogy gond legyen. Ez jó. Meg vagyunk. Nincs lent siga. Azt a... Nyom le a botot víz alá. Nyom le a víz alá. Így és szépen fordítsd, most már nem kell erőltetni már. Azért már ő is fárad, nem csak mi. Annyi, mi váltott lovakkal nyomtuk. Úristen, ez hatalmas. Ez hatalmas hal. Ilyenkor már vigyázz, mert ilyenkor már ide kevesebb tudod a... Ez innen a játéktér. Meg vagyunk, szerintem mehetünk haza. És 7 óra 30 perckor. Legalább tudsz tanulni az utolsó vizsgádra. Ezt nézzétek! Ezt nézzétek! Ezt nézzétek! Le a spiccet! Hú! Gyere, aludj! Köszi. Le a spiccet! Tekerj rá kicsit ilyenkor. Szerintem várod, mikor Szabolcsnak elmondjuk, nem? Vagy megdőlt a rekordja. Ez a családi rekord. Le a spiccet. Fordítsd el a halat, hogy felinkáljon a feje majd. Ne engedj el hajót keresztül. Ezt nézzétek, ekkora hal. Húzd fel. Nem volt abban. Tessék? Nem volt abban a kedvébe, hogy... Zoárd! Itt a kutyugató olmod. Menj eléd. Jó, próbálj meg felhúzni a fejét, nézzük meg, hogy reagál. Tökéletesen megakadva, puha részbe. Ez elfáradt. Jó, veszek fel kesztyűt, és akkor megfogom, utána a pányvárra rakjuk, kivisszük a partra, és fotó, videó. 265 centis harcsa. A Tisza folyóból. Tisza folyóból, és oda is megy vissza. Nem erre ki a fort. Azért ez? Várjál, bemegyek meg ilyenkor. Átmegyek, csak... Várjál. Lesz egy közös képünk, de jó. Na merszünk. Engedjük akkor. A vízi szörny. Van egy kis ilyesmi. Gyere, adj egy pacsit. Remélem nem volt rajtam napszemüveg. De már nincs, úgyhogy mindegy. Köszönjük a segítséget. Gratulálok. Te duplán örülhetsz, Peti. Először is megfogtátok ezt a tiszai monstrumot, amely valószínűleg, hát nem tudom, hogy hány év legnagyobb harcsája, majd ki fog derülni. A másik pedig, aminek szerintem külön örülhetsz, hogy a fiaiddal is horgászhatsz, és ebben aktív közreműködő volt a nagyobbik fiad. Nem tudom, van ettől nagyobb öröm egy szülőnek, amikor a fiával együtt élheti meg ezt a fantasztikus élményt? Ezért irigyellek a legjobban, mert bár az én fiam is horgászott velem aktívan, de az utóbbi időben sajnos nem érdekli. Hogy mennyire igaz, amit mondasz, és mennyire, majdnem azt mondom, hogy megható ez a gondolat, ami ma itt történt velem, ugyanis a filmben ma már elhangzott, hogy június 29-e van Péter nap. A Gábor nap szerencsét hozott nekünk, a Tiszatavon közösen forgattunk, a Péter nap szerencsét hozott a Zsákai Péternek és kisfiának, valamint neked, hogy megfoghattátok tiszai harcsarekordotokat. Ma reggel Péter fiam, Szabi az egyetemen vizsgai időszak van, úgyhogy még ott készül. Azzal fogadott, hogy a két kinyomtatott képet, a Szabi halálnak a képét kinyomtatva, bekeretezve, valamint azt a képet, amin Péter és én szereplünk, azt átadta nekem, és azt mondta, hogy nagyon szépen köszönjük azt az élményt, amit át tudtam adni, és bármikor ránézek, akkor mosolyogok azon, hogy milyen közös élményt tudtunk megélni a folyó által adott lehetőség, vagy nevezzük bárhogy, folyó által adott csodának köszönhetően. Sok-sok tapasztalatot összegezve, mire eljutottunk a nyárnak az első hónapjának a végéig,
röviden, ha össze kellene foglalnod, mi változott a koratavaszi harcsás időszakhoz képest? Csali mérete, fajtája, végszerelék. Mi az, ami változott? Az idei évben 52-53 darab harcsánál járok, amit sikerült megfogni. Meg kell néznem a nap végén a pontos táblázatomat, hogy hánynál járunk. De a lényeg, hogy minden halnál írom azt, hogy melyik helyen fogtam, milyen vízhőfoknál, milyen csalival, és volt-e bármilyen speciális körülmény, nagyon nagy szél, napos idő, eső, stb. És ebből az 50 pár darab halból biztos, hogy az első 35-38 az ennek a klónknak volt köszönhető. Ez szerintem minden filmből ismerős lehet. Alatta dupla horgos, fluorokarbonos előke megoldás, amire kanadai giliszta került. És volt a fiammal való horgászat előtt volt egy nap, amikor konkrétan az történt, hogy erre egyetlen egy darab kapásunk nem volt. Feljött, megnézte, amikor beáll a harcsa S-betűbe, és így megszámolja a bojtokat, majd elfordul, hogy valami nem stimmel. És akkor mondtam azt, Palu barátommal horgáztam, hogy vágjuk le a francba, és tegyük fel, Zoártól kaptam, az egyik kollégánktól, kaptam egy ilyen speciális kutyugató olmot, tegyük fel azt direktbe a csali, hát ha zavarja a zaj. Nem változtattunk semmin, előke levág, új előke felkerül, és csak a speckó kutyugató ólom, alatta ugyanaz az előke. És megmutatom, mi került annak a horgára. Szerintem ezt tetszeni fog neked is ez a csalizási mód. Itt van a csali, újra csaliztuk a végszereléket. Ezt még mikor Gáborral forgattam a Pófolyon, akkor tanultam az Ulitól ezt a fajta csalizást. Hát erre konkrétan 24 szál, csak közben sapkám állandóan bejön az arcomba, tehát nagyon meleg van. Ez konkrétan 24 szál kanadai giliszta került fel, 2 dobozzal. Ő zsákosan vette, így kevésbé gazdaságos, de nézzétek csak, micsoda tekergőző kupac készült el ebből a rengeteg kanadai gilisztából. Nem csoda, hogy az előző harcsa is vágyakozva jött fel érte, és ütötte le olyan erővel, hogy fiam majdnem kirántotta a csónakból. Végszerelék, ólom, előke, rövid előke, ne legyen gobanc, ne tudjon gobancolódni. Ütköző felül azért, hogy ólom ne csúszson fel, és egy komplett menü a harcsáknak. Hogy mennyire ráéreztünk ennek a csaliváltásnak az időszerűségére, az mi sem bizonyítja jobban, mint hogy ugyanezen a napon, körülbelül 2,5 órával azután, hogy ezt a hatalmas halat elengedtük, pont veled beszéltem telefonon, ecseteltem ennek a fogásnak a körülményeit, közben természetesen horgáztunk, és igazából észre sem vettem, de olyan ütést kaptam a botra, mert le volt engedve a csali, hogy azt hittem kitépi a botot a kezemből, és megszületett a következő sor. Még ugyanaznap? Ugyanaznap. Ez vízig húzza megint! Na, ez amikor gyors bot kell. Ezt nézzétek! Mi csinál? És alatta a fa! Gyere fel! Nem még be! Jók vagyunk, és húzza a 10 kilós féket. Alattunk van a fa, én tudom, hogy fel van akadva egy varsa. Eljött. Arra mehetsz. Ott nincs fa. Már közel van. Kanadai giliszta. Hatalmas csokor. Sajnos ezekhez a halakhoz nem szabad sajnálni a csalit, mert átlag méretűt lát rendszeresen. Újabb 2 méter.
Minden idők legjobb horgásznapja. Hú! 220 centi! Egyedül szinte lehetetlen megtartani. Hát így tudom megmutatni, hogy a farka valahol ott van, ott, a feje meg itt, és van benne egy nagy C betű közben. De hát azért ez már nagyon nagy ez a hal. Ilyennel farkas szemetézni, megharapta a kezem. Jó van, na, mindjárt engedlek. Nézzetek szemből milyen egy ilyen hal. Vaj. Jó van, na, vigyázzunk rá, nyugi. És a vége az meg. Valahol ott a susnyába. Gyönyörű halakat lehet fogni a Tisza folyóba. Felszerelések kiválóak. Mint ahogy sokszor mondtam már, a horgász a szűk keresztmetszet. Viszont vigyázzatok ezekre a halakra. Engedjétek vissza oda, ahova valók a Tisza folyóba, hogy akár mi, akár ti újra tudjátok örülni ezeknek. Nem azt mondom, hogy ne vigyetek el halat, nyugodtan 6-8-10 kilós harcsát, van belőle annyi, mint a pusztulat. De ezeket a matuzsálemeket engedjétek el. Hagyj okozni örömet másoknak, kergesse tovább a halakat. A nagy harcs visszaengedése után volt egy nagyon fontos gondolat, amit megemlítettél, amellyel mindketten maximálisan egyetértünk. Ezeknek a matuzsálemeknek a folyóban, vagy abban a tóban, folyóban a helyük, ahonnan kifogták őket. Függetlenül attól, hogy a horgászrend lehetőséget biztosít arra, hogy ezeket akár elvidd és megöld. Mi ezekről a halakról úgy vélekedünk, mint nemzeti kincsek. És számunkra nem kérdés, hogy ezeket a kíméletes videózásuk után, fotózás után vissza kell engedni éltető elemükbe. Évek óta a harcsavédelem az számomra egy prioritást élvező téma. Nem véletlen adtam be 2025-ben a Magyarországos Horgászszövetség felé azt az indítványomat, amelyet több neves harcsahorgásszal, illetve veletek konzultálva sikerült tető alá hozni, amely rövid lényege arról szól, hogy a harcsa minimális méretét emeljük föl 60 cm-ről 80 cm-re, és a legnagyobb elvihető méretét korlátozzuk 150 cm-ben. Na most ekkor felrobbant a közösségi média, meg kell nézni, hogy kik azok, akik támadnak engem, de meggyőződésem, hiszen nap mint nap találkozok emberekkel, hogy az emberek döntő többsége velem ért egyet. A Magyarországos Horgászszövetség azonban nem fogadta el ezt az indítványomat, és ez év tavaszán megkaptam a hivatalos állásfoglalást, mely szerint ez Magyarország természetes vizein nem kerül bevezetésre, miközben nagyon sok horgász egyesületi vízterületen, nagy víztározón a nagyharcsák már védelmet élveznek. Úgy, hogy közben nem zabálják ki a tóban élő pontyokat vagy egyéb halakat, tökéletes biodiverzitás jön létre, tökéletes a természetes egyensúly. Mindezek ellenére nem adom fel az óriás harcsák érdekében folytatott harcot, és bízom benne, hogy előbb vagy utóbb a józanész győz, és ezek a halak valóban védelmet fognak élvezni. Ücsőre. Ez vizes. Mit? Vizes. Hol? Hát itt. Ja, kicsit igen, nem, ez nem biztos, az a kajlóré. Ez nagyon jó. Az még még. Számunkra is óriási élmény volt Zsákai Péterrel és kisfiával a közös horgászat. Nagyon nagy hatással, jó hatással vannak ránk az ilyen kedves, pozitív, velünk azonos értékrendet valló emberek, és nagyon motiválóak is. És eldöntöttük, hogy ennek a fajta horgászatnak folytatása lesz. Tehát a jövőben gyakrabban szeretnénk veletek, nézőinkkel együtt közösen horgászni, és nem csak harcsahorgászatban, hanem pontyhorgászatban, metódfigyelhorgászatban, és majd lesznek még egyéb meglepetések. A következő, aki velünk horgászhat, az nem más, mint... Akik bizalmat szavaznak ennek a horgászbotnak, úgy döntenek, hogy megvásárolják, kipróbálják és szeretnék vele a harcsákat kergetni, lehetősége lesz egy embernek arra, hogy itt a csónakban velünk töltsön egy napot, hasonlóan, mint Péter, illetve a kisfia. Ehhez annyit kell tennetek, hogy a botról, illetve a vásárlást igazoló blokkról, jó nehéz szó, tehát erről küldeni egy fényképet nekünk, névvel, címmel, adatokkal. A pultkukachaladurádó.hu e-mail címre. Ide küldjétek el nekünk, és
ahogy szerintem az első 100. Igen, valahol ezt meg Tehát kell meg kell állítani. húzni egy határt. Igen, Igen. tehát az első 100, aki ezeknek bizalmat szavaz, elküldi az e-mailt, hogy szeretnék veletek horgászni, azok közül kisorsolunk egy embert, és vele előre egyeztetett időpontban kijövünk ide a Tisza folyóra, vagy hazánk másik nagy folyójára, és horgászunk egyet Harcsára. Velünk együtt tudjátok felavatni, vagy kipróbálni, vagy esetleg rekordot dönteni Harcsá tekintetében az új bototokat. Új bototokkal. Bototokat. Bot. Én jól mondtam. Igen? Bototokat. Aha. Jó, oké. Reméljük, hogy tetszett ez a film is, és felkeltette a közös horgászat lehetősége az érdeklődéseteket. Ha tetszett, kérem lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornánkra. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok!